Nevében adok hálát az Istvánnak az életéért. Istenem, köszönöm, hogy ez a nap eljöhetett az ő életébe, és hogy újjászületett víztől. Köszönjük, Uram, hogy ez a te tökéletes akaratod az ő életében, és köszönjük azt, hogy ő ettől a mai naptól új természet részesei lesz. Kérünk téged, Atyánk, az Úr Jézus nevében, hogy tápláld őt igével, Szent Szellemmel, hogy ez az újjászületendő csecsemő erősödjön, erős felnőtté, férfiúvá érjen, és imádkozom, Atyám, az Istvánért, hogy állítsd be őt a te egyházadba oszloppá. Kérjük, hogy erősítsd meg őt, tedd őt fejjé, adj neki győztes, erős életet az Úr Jézus Krisztus nevében is megáldunk tégedet. István, hogy légy áldott, légy egészséges, légy sikeres az Úr Jézus Krisztus nevében. Ámen. Ámen. Gyorsan akkor imádkozunk érted is, jó? És akkor utána nem egy szó, mert akkor kicsit lelassul. Bocsánat. Denis. Jó. Halleluja. Atyám, az Úr Jézus Krisztus nevében adok hálát az ő életéért. Istenem, köszönöm neked az újjászületett. Uram, hálát adunk István életéért. Köszönjük, hogy elhoztad az életébe az Isten országát, amely igazság, békesség és szent szellemtől való öröm. Köszönjük, Uram, hogy te vagy a szívek vizsgálója és megváltoztatója, és jól tudod, hogy mire van szükség az embernek ahhoz, hogy megismerjen tégedet és a te feltámadásodnak nagy erejét. Köszönöm, Uram, hogy te fordítottad meg az István szívének állását, és befogadott tégedet az ő szívében. Ezért kérlek, bocsáss meg a bűneit, töröld el a vétkeit, és rombod le az élete fölött az átkokat, sátának terveit és céljait, hogy legyen meg, Uram, a te akaratod, jöjjön el a te országod, és szenteltessék meg a te neved az ő életében, mert meg van írva, Uram, a te igédben, hogy a régiek elmúlnak, és újjá lesz minden, ezért te szabadíts meg a régiektől, a romlott ádámi természettől, átkoktól, romalmazoktól az István életét, hogy új emberként, győztes keresztényként tudjon élni Isten dicsőségére, hogy ő reáls az ő családjára is jöjjön az Isten kegyelme, helyreállító ereje. Ezért megáldunk István, és megkeresztelünk tégedet Jézus Krisztus nevében, az Atyának, a Fiúnak és Szent Szellemnek nevében a bűneid bocsánatára, hogy légy áldott és győztes keresztény, és győztes férj is, apa is, az Isten dicsőségére az Úr Jézus nevében. Ámen. Amen. Ámen. Nagy levegő. Most kezded is maradj jól, jó? Ja, igen. Halleluja, Jézus. Dicsőség az Úr. Ámen. Halleluja.